Fügés történet. Füge egyszer aludt. Éjszaka volt. Füge egyszer arra lett figyelmes az éjszakában, hogy valami történik ott. Megszúrta Bombot, aki azonnal felgyulladt, és így már látott valamit Füge. Azt vette észre, hogy a Jedik meg a Sithek éppen háborúztak. És nagyon nagy ricsaj volt. Füge már majdnem megsüketült, ezért beugrott a legódobozba, összekapott magának egy tákolmány űrhajót, és kilőtte magát. Repült az űrben, na de hát marha jó űrpilóta, ezért felszállt, és elkezdett zuhanni. Erre figyelmesek lettek a Jedik meg a gonoszok. A Jedik azért akarták megmenteni Fügét, mert hát jó haverjuk, igaz, hogy nekik mindig rosszat akar, de azért meg akarják menteni. A gonoszok pedig azért, mert rosszalkodó társuk. De hát azért egyikőjük sem örült, de azért meg akarták menteni Fügét. Füge hirtelen zuhan. Segítség! Rikoltozott, de közben a Millennium Falcon, az űrhajó, a Millennium Falcon, a X-Wing TIE Fighter, a Wheelbike, a TIE Interceptor, az Interceptor, meg kilövésre készen álltak. Füge hirtelen óriási robbannyal földöt ért. Ahogy körbenézett, ez egy ilyen csendes bolygó volt. Hát ilyen csendes, meg ilyen csendes, meg ilyen nyugodt. Füge elkezdett sétálni, és hirtelen azt vette észre, hogy egy nagyon furcsa valamit vett észre. És amikor közelebb megnézte, ez egy Angry Bird csúzli volt. És hirtelen megpillantotta Redet, Bluest, Bombot, Matildát, Chuckot, Boomerangot, Fatbirdöt, Orange Birdöt, Gearbirdöt, és igen, őket, akik készen álltak a kilövésre. Füge úgy gondolta, hogy ő is kilövi magát. Közben a várban, a malac-várban a tojások nagy veszélyben voltak, mert Helmet Pig 5 piggel már vitte a tojásokat. Hirtelen Füge beállt a sor végére, mert gondolta, hogy ő is majd kilövi magát. Hát,
Ekkor a madarak elkezdtek kilőni magukat. Csak repültek, és a végén bomb felrobbantott egy malacvárat, de Helmet Pig, meg még 5 pig, ők még mindig csak vitték a tojásokat. Hát, végül Füge következett sorra. Hát, felhúzta magát, kifeszítette a csúzlit, és pum, kilőtte magát. És hirtelen a nagy dagi fenekével lerombolta az utolsó malacvárat is, utána pedig Red, Chuck és Bomb visszaszerezték a tojásokat. Füge visszafelé tartott, mert gondolta, hogy milyen jó dolgot csinált, és örömében elkezdett szaladni. Füge szaladt, de azt nem vette észre, hogy merre szalad, és épp a hatalmas csúzli felé kezdett el közeledni. Teljes lendülettel ment a csúzli felé, mert közben csak bambulász ide, erre, arra. Nem vette figyelembe, hogy merre szalad. És akkor beleszaladt a csúzliba, de még mindig szalad. Hirtelen már nagyon kifeszült a csúzli. Nagyon kifeszült a csúzli. És akkor hirtelen kilőtte magát. Addig repült, amíg be nem esett a Millennium Falcon fedélzetébe. És ott pedig Han Soloék Hogyan kell? Gyorsan.